Itt vannak a krampuszok, a bogázi tanultak. Üljön le fél napon, biztos nagyon elfáradt. Egyszer volt, hol nem volt, a sárvíz csatornán is túl, ahol a kurtafarkuk is maradt túl, volt egy város, nagyon sáros. Sárbogázon, mert így hívták a várost, volt egy iskola, a Petőfi tanoda. Oda járt a város apraja, nagyja, majd minden lakosa. Ott tanulták a fizikát, a kémiát, a biológiát, no meg a többi tudományt. Ez így ment napról napra, évről évre, évtizedről évtizedre. Még egy decemberi napon a diákok megelégelték a tudományt, és álmodtak maguknak egy vidám délután. Ezennel megkezdi azon tanárok felét, akik vétkesnek és bűnösnek találhatnak az 1992-es diáktörvénykönyv 3652. paragrafusának, 39. cikkeinek, A pontjának, 89. bekezdésével foglaltak alapján. Kérem az ádékjog átást ismertesse a választót. A vád a diákok folyamatos rettegésben tartása, és az, hogy rabszolga módon kezelik az éretlen diákokat. Az örökös házfeladatokkal, a lelki megterheléssel a diákokat szándékosan a pszichológiai őrületbe kergetik. Első vádlott, kinek vágya az, hogy óráig feszülten kell figyelni, és semmi lazsálást nincs megengedve. Keressétek meg a szöveggyűjtőményben, nem tudom hol van. Megyek az úton, a hajam belülve, jön a szél, majd széttép, a házat már elhitte, a ruhám is letépte. Aztán a szél megállt, a hajam beállt. Ez így a tökéletes harmónia. A elején megelevenül a statikus csend, rögtön az elején ellentétek egy sugar. Utána egyre erősödik a szél, mint egy atomreaktor robbanás előtt. Érezni lehet, hogy mindjárt kitör, mint egy vulkán. Majd átmegy tombolásba természetesen.
Utána megjelenik előttünk az a kép, hogy lerombolták az összes házat. A tájfunk gyönyörű, hátborzongatóan gyönyörű mondhatni hangjai. Csengenek a fülünkbe, és kitöltik a teret természetesen. Nem az állat kedve vagy, fiam. Jobban tudod az anyagot, akkor gyere ki és mondd el. Mint említettem, a szelektombolás romba dönti az összes házat. Elszabadult ruhadarabok képe jelenik meg előttünk. Alkonyodik, az én sötét árnyék úsznak felénk. Délcsend ez. Teljesen elhalkulnak a szelek. Teljesen elhalkulnak a szelek. Ezzel a végén megelevenülő statikus csenddel keretet ad eme gyönyörű, lírikusan elégikus, ódaíjan, tragikus drámának, aminek eszigazdatos a befejezése. Akkor most írjunk egy vázot. Az 166. oldalon. Péntek van. A cím Kódi. Mint említettem, a vers elején megelevenő statikus csend, írjuk be, és a tökéletes haj varázsa jelenik meg előttünk. Utána a szél egyre erősödik. Nő, ugye minden? Utána újra beáll a statikus csend. Még tökéletes haj varázsa jelenik. Ugye a könyvben megtaláljátok a művelhetését, de a vázlat szerint tanuljatok, mert sokkal bővebb. Köszönöm a figyelmet, goodbye! Elhoztam a dolgozataitokat, amit a múlt órán írtatok. Átlagot nem számoltam, mindenki egyeztet. Mit látok? Hogy csillog a szemetekben az értelem? A következő órán újra megírjuk a dolgozatokat. Plusz, abból is írunk, amit ma veszünk. Megkérem ott az első padba azt a magas tanulót, hogy jöjjön segítsen nekem kihozni a kísérletet.
könyvbe. Nem tudom. Ez eddig nagyon gyenge. Felteszek egy mentőkérdést. Mi az a kóronerő? Kóronerő? Hát az egy erős erő. Ez így nem mehet tovább. Egyes. Menj a helyedre. Majd szólok a Polinénynek, jöjjön be órára. Ilyenkor úgyis lyukas órája van. Hiába tartok nektek muladik órákat, arra se jöttök el. Hiába magyarázok, nem tudtok semmit. Éva, gyere, segíts elvégezni ezt a kísérletet. Ez igen nehéz kísérlet lesz. Harmonikus rezgést fogok létrehozni. Nem tudom, benn van a könyvben. Egyszerűen ezt a feladatot logaritmással oldjátok meg. Jó, hát most mindegy, lényegtelen. De majd megtanuljátok legközelebb matematika órán. Ami a feszültséghez kapcsolódik, igaz, hogy a feszültségről már a múlt órán vettetek, ezért feladom nektek most ugye az új anyagot. A könyvben minden házi feladatot meg kell oldani. Igen, írtok. És az összefoglaló feladatgyűjteménybe 1350-től a 3600-ig tehát a következő órán dolgozatot írunk. Kivel lesz órán? Vádolom önt azzal, hogy óráit nem lehet megkülönböztetni, hogy ön angol vagy szakmai órát tartott. Hetes. Szálljátok fel egy számos anyagban. Jól üljetek le. Aztán megint a három állók. Hát Dújudú, hát jó napot kívánok. Hogy nem a táblára fogok írni, hogy az írásvetítőnek a fóliáját elhasználom. A strandkapu, a torkapu, éjskapu, ezek felépülnek most, most, bár nem most. Ezek a alkotók multiplex, röviden MUX és nem multiplexet bemuxok. Értitek? Nem. Nem baj, megtanuljátok. Szóval, akkor leadom a vezértumát. Ékám, átmesz lépcsőkloptól nem for, említett tudtél logik. Hát ez a bőrkéz.
mi az a bőrkép? Hát ez az alkotta, a multiplexet, amit már mondtam, és multiplexet. Nem értitek tényleg. Hétvégén eltölt a szemüvegem, és elveszem a dofotétot, és utána a kis asszony úgy csinálta meg, hogy törje a fülemet. És ráadásul, miközben szereltem az autót, megsebesítettem az ujjamat. Mennyi táj van vissza? 5 perc már. Akkor jól megy a kronométerem. Hát ez nonsens, nem tudjátok, talaj, föl. Nem. Elnézést kérek, hát ez az óra. Mutatja az időt, óra. Az előbb elfelejtettem mondani, hogy ezt itt a talajra kötjük, és elnézést kérek, hogy nem a szabványos jelölésmódot használom, de hát most siettünk. Mérés. Kik voltak azok a brigantik, akik benyomták a tápon a banántjukat? Nincs is mérésük. Nem baj, majd pénteken szakkörön megcsináljuk. Munkavédelem. A diákok jogainál tartottunk, ugye? Igen. Szóval akkor. A diákoknak minden joguk megvan arra, hogy tudják jogaikat. De mivel, hogy a diákoknak nincsen semmi joga, ezért ezt az anyagrészt most kiadjuk. Hogyha lesz közük, akkor ezt megtanuljátok. De ez egy feladat, más feladatnak, tanuljátok meg, fejtsítek ki ezt a tényt 5 bő mondatban. De azért 8 munkavédelem óra, ugye? Lehet, hogy sokat röhögünk. Majd következő órán folytatjuk, is le vagyunk maradva az anyaggal. Az első padra. Nem tudjátok, ki volt itt első órán? Nem. Majd megtudjuk. Kettő. Ó. Milyen szépen lejött innen. Ezt mind ennek köszönhetjük, ez az inkapor, használják önök is. Mégiscsak igaza volt Bori néninek, mégis lesz egy striptease táncos. Fiam, azért szívő van még a Ha nincs, akkor most voltam Fehérváron a Tip-Topban, a kollégával. Jó cipők vannak ott, alig kötem a Morinét elrángatni. Aki rugdalná a lábamat. Nem is tudtam újabban Mori néni itt károlja a ridiküljét.
1830. júliusában volt egy forradalom. Júliusában volt egy forradalom, ez a júliusi forradalom volt, mert nem novemberben volt, hanem Hogy is volt ez? Ezt végig tudjuk, vissza tudjuk vezetni egészen az őskörét, a hatalmi kénység is, amelyet az hiszen a hányomok és igen. Tegye választva neki dolgot. 1830. júliusában volt a júliusi forradalom. Megkapod a 3-as helyre. Mai órán Amerikával fogunk foglalkozni. Címnek felírhatjuk kérett tisztelettel Amerika története Kolumbusig. Elég lesz 3 oldal bőven. Örökítsük meg először is térképváltatot. Címnek felírhatjuk Amerika. Itt nézem, hol laknak az ajnuk, meg a eszkimók, életben csingatjuk meg vinyetjük. Tavaly álltam őket én is. Meg olyan van a lasszót. És most mit tanultunk Amerika keveréképeiről? Igen, hogy is van ez? Egy fehér meg egy fekete, az minden egyenlő. Nem tudjuk. Hogy is van ez? Tehát a kettő indiánok Péter piramisai. Ne hadarj! Tehát a kettő indiánok Péter piramisai visszavezetni, amikor már az obszidián faluk kezdtek halálkor, Mi, ha csak a kanyarban? Többire nem kívánok kitérni, megtaláljátok a tankönyvben. Végezetül kedves figyelmükbe ajánlok néhány kötelező olvasmányt. Elsőként is Nyomasek Bogó válogatott műveiből. Cím az első, mindenki láthatja ismétni. Én belülről. Így a ravasz csingacsukot, amely 1939-ben jelent meg az Ablakzsiráf könyvkiadóban. Valamint Charles Darwin, Simon Bolivar és az Evolúció című kötetét, így néz ki, amely 1952-ben jelent meg szintén az Ablakzsiráfnál. Ki lehet menni? Vádolom önt a vádot, a diákok fenyegetésével és rettegésben tartásával. Olyan szavakat használ, mint például összeakad a baj. Bárulak jelentám, az osztályszám a valami 28, többé benn van a naplóban. Csinó, addig.
Strauss, de azt te jelentett, igaz? Nem, senki felfeleltet. Hol a törzső? Akkor szemlél, hogy épp voltál. Kondenzátorok jelentően. Hát a papírkondenzát a jelentői a nagy feszültség, a közepes feszültség, a kis feszültség, és a feszültség feszültség. Jól szemben belőle, 4-es. Csak 4-es. Milyen faj? Ügyvéd vagy? Ügyvéd vagy? Mi van itt, kérem? Szépségszalon? Skót, állj csak fel. Mi van rajta? Hát szoknya! Láttam ő a harcba. Mondd, végeztem elő hatással. Na most aztán, mint a kis angyal. Hát nem jó. Nézzetek meg az alkatrészeket. Ugye ezeknél az alkatrészeknél vigyázni kell a vezeték beölkódó áramokra, nehogy elkülönjön. Mert ha elbújnak, akkor kész. Ezek az alkatrészek azért jók, mert nagyobb. Kibontjátok a tévét, egyből látjátok a helyét. Azt szóval, ez oxidálódik, akkor ugye serpepertek, mert van meleg csúszka. Figyeljétek meg! A két lábát összezárjátok, elesünk! Hogy csak dobáljuk vesztelen feszeket. Kitárgyátok a szátok, beáll a hiányzónak. Talán nehezni. Rendben, következően megírjuk a dolgozatot. Mondd után! Jelentés. Tanának jelentem, hiányzik, nem jelzi senki. Nem hiányzik senki, akkor ma ünnepelünk.
színpadosok. Holnapra minden irodalmi színpados leírja 200-szor, hogy Mikulás műsorral parodizálni fogok, Isten engem úgy segéljen. És fejenként egy paródia tervezés. Hát a mai órán egy módszert fogunk tanulni a trigonometriai függvények visszavezetésére az első negyedbe. Misi, vonalzó. Hát gyere ki! Vegyük először például a színuszfüggvényt. A színuszfüggvény hogy néz ki, Horváth? Hullámos. Hol megy ki az origót? Nullába? Így néz ki, nem így néz ki, de valahogy így néz ki. Ugyebár? Na most vegyük például, hát keressük mondjuk a színusz B- alfát, ugyebár. Keressük. Színusz B- alfa. Ekkora alfa tudunk, megmérjük, fölvetítjük. És látjuk, hogy ez nagy. De B- alfát keressük, a B-ből meg levonjuk. Fölvetítjük, így is nagy. Tehát a színusz B- alfa, a színusz alfa. Na hát ezt a Misi majd ciklámányságával így bekereszteti nekünk. Na mindegy, Mihálykám. Jaj, hát miért nem tudok, marhaságot rajzoltam vele. Marhaságot rajzolt tanárunk. Köszönöm. Nem ekkorát kell, helyik, hogy csak arra gondoltuk, hogy matematika tudás. Ilyen picikét kell. És már is picike volt, meg nagy lett a koszinusz alfa, ugyebár. Na jó. De nem. Miért nem? Kicsit kell venni. Na mindegy, gyerekek, egy a lényeg, hullámozni kell, utána meg csikozni, jó? Akkor a házi feladat, ugyebár. Kérek egy tankönyvet? Köszönöm, Steiner. Hát igen, az összes megoldott példát tudni, de kiértetelni. Nem? Mikor lesz órán? Holnap. Jövő órán. Igen, köszönöm. Hát akkor a könyv az összes feladat. És kérek egy érettségi összefoglalót. És hát még az érettségi összefoglalóból az 1252-estől az 1467-es ígéretet megoldani. Meg még hozzánézem akkor a 800-as. Na mindegy, szóval a házi feladatot oldjátok meg. Horváth! Kevés? Azt akkor a Horváthnak még lesz a 1917-estől a 2174-esig. Ne köszönt, Horváth, ne köszönt! Köszönöm, Horváth! Ne köszönt! Mivel hát sajnos a Mikulás műsor miatt itt elment az idő, ezért nagy örömömre szolgál, hogy be tudjam jelenteni. A jövő osztályfőnöki óra után lesz még egy matematika órán között. Mivel az utolsó váltott kerékpárját édeskedett eltölteni, a váltott előre látható időn belül nem értettük meg, ezért a bíróság ítéletet mond. Az esküdtszék döntése egyhangulag a változtak bűnösségét mondta ki. Az ítélet életfogytiglan tartó rabszolgamunka az éretlen diákok közt, az ítélet jogerős fellebezésnek helye nincs. Még nem került meg a biciklit. Tényleg a diákok?
Mondom meg, Gyűrű! Mit tudsz a 4 észtosról? Mi az énekóra van? Akkor hallgassuk meg hát a... Tanáskát, nem kapod. A hónapot megcsuknak. Akkor hallgassuk meg az 5 méter hát, az elejétől fogva. Mit csinálj? Mindig csak az rohadt együttest hallgatjátok, abban a Walkmanben is biztos az van. Nem, az ebben van. Na, blues kell nektek, blues? Hát hallgassunk blues! Nem lehet itt tőletek tartani. Elmászott a nyúl a fára. Fia! Ne! Nem! Én ahhoz nincs vendel vagyok. Tej ne rákod, lakjátok. Ne valamjátok. Akkor az elejétől kezdve is kíváncsitanál. Ugye? De. Belépünk a második sornál. De. Ez az első sor. Felmászott a nyúl a fára. Jaj,
évszakról. De mi az érekóra van? Akkor hallgassuk meg hát a Tamáskát, nem kapcsolod. A hónapot meg sokkal. Akkor hallgassuk meg az ételt, hát az elejétől fogva. Ki szerezte az 4 évszakot? A Kepler, a Vivaldi vagy a Metallica? Én nem akartam, nem akartam! Családi okok mindig ezek a család. Hetente kétszer jött a családi okokkal bandikám. Na, és mit tudnátok az őszén? Melyik szöveget tudnátok betenni, amit Karinti fordított le? A lyukas zoknit van a lábamon, vagy a 8 óra munka, vagy pedig a rágatom a tökítát, sejet hajat ki. Találunk, ez a Katalinopi bucsoló óta, nem? Közdelít, közdelít. Na? Mit csinálnak ott hátul? A fiúkat külön fogom ültetni ezzel. Tamáskám, te se játszod meg magad, mert panaszkodott rád a Steiner. Hogy nem tud rendesen trombitán gyakorolni otthon, meg az oroszház is, mert hogy szól a Deep Purple, meg a Metallica a harmadik. Itt nem! Itt nem lehet tanítani! Mit kell itt nektek? Mit kell itt nektek? Ha? Mindig csak az a francos flút, te áll a hátamon a szőr! Ez az órán, kérem? Ott meg egy gáncélgóba. Kérem? Itt volt. Na! Ez! Rondi! Mit csinálsz? Hallgatom. Mindig csak az rohadt együttest hallgatjátok, abban a Walkman-de is biztos az van. Nem, az ebben van. Na, blues kell nektek, blues? Hát hallgassunk blues!
Isten az atyám, hogy én itt helyben elájulok. Na, hát akkor megyünk el talán. Na hát akkor, hogy is felmászott a Júra fára. Bizonyára, hogy köztudott a nyuszi nyúl. Jó. Ez az, mint köztudott a nyuszikra, hogy fáramászó nyitban tenni. Nem kérdeztétek, hogy milyen fáramászóban a kutyát sem kérdeztük. Jaj, de tényleg bukorékon? Hát bizonyára egy blúzos nyuszikáról van szó, aki szólt dalokat énekel, de olyan silányos orosz kiejtése, hogy emiatt bukorékolásnak... Én készültem! A Mikulás, mert az nem a Mikulás, az más. Látom, te is készültél? Ne, igen, kő, ez egy népmesei motívum lehet. Bizonyára az egy magyar nábokban szereplő csizmás kandúré lehet ez a piros csizma. Hát bizonyára egy Fiat típusú autónak lehet a napellemszövéje. Amit ugye szem elé tart, ugye hát, hogy ne süssön bele. De hát akkor próbáljuk hát meg akkor ezt a nyoktát. Hogy is kezdődik? Én a vendég fölváltott a párat. Nem. Az énekkarosok kezdek, jó? Megadom a hangot. Na, akkor kezdjük. Hogy is kezdődik? Ez lesz a... Egyszerre, tehát. Fiúk, én elmegyek, hát nem lehet itt tőletek tartani. Felmászott a nyúl a fára. Akkor az elejétől kezdve is kíváncsítanám. Ugye? De. Belépünk a második sornál. Ez az első sor. Felmászott a nyúl a fára. Jaj, de szépen kukorékol. Piros csizma van a lábán. Kersük van a pad fejére. Piros csizma van a lábán.
Ezt most hagyd evés közben, jó? Az édesanyádnak igaza van.